Jaj, de szép napunk van ott. Menjünk ki, nézzünk ki. Ó, ott is a hegyekbe, vagy mik azok, dombok. Ó, milyen szép. Jaj, fölvettem egy szart. Aj, aj, segítség, segítség. SOS, valaki. Ne, Be a cseszben van valami. Mit csinálsz itt, te? Ne. Mindjárt megöl. Ne. Most ment. Élek. De szerintem már biztonságban vagyok. Ezt a... Azt a... Azt a... Mi volt ez?